Hello mindenki, én itt vagyok újra, na, akkor kezdek itt PvP. Na, kezdjük is el. Nem? Ninja. Mik vannak kezdő? Na, menjünk. Na, én dolgok vagyok. Hé. Menjünk egy kicsit arra. De ember, mi a szár? Nagyon jó kezdés. Új, na. Ott sorry volt anyád. Beszélek csúnya. Csúnyák. Csúnyák. Miért akarják a bácsik ölni? Lerohadnának meg. Levarom ezt. Team. Hasikate. Na jó, én ugrok le mindjárt. De le kell ugorjak már. Szar. No. Itt láttatok az előző videón, kiraboltak, na. Kiraboltak már megint. Összejátszotték a tágemet. Aki tudná valahogy, hogy ki volt a good luck Bennett Cerrone, az írja meg a kommentbe. Arra küldök erről a karingról 200 B-t. Hát csak annyi. Ki megmondja, nem viccelek, kap 200 B-t. Mindenre esküszöm. Na, kicsit beakadtam. Nem, aha. Léci. Keretszünk napládát. Ökést napládait. Nézd. Na jó, addig vágás, amíg izélek. Na, kilépek ebből a szárba. Na, itt vagyok. Nem tart olyan sok idő. Már ezt lekérem. Na nézd. Ó. Nyitottál egy fullán?